jött most, Bálint? De ki csöngetett? Nyuszi. A nyuszi? Gyorsan akkor öltözünk fel. Gyere gyorsan, vedd fel a kabátot. Új. Sapka. Hol a sapka? Hozzátok ide a cipőjét, és akkor felhasználjuk a cipőt is. Ilyen gyorsan jött. Ja, papa. Mi? Hogy vagy, papa? Úristen! Szandi? Nehogy sírjál nekem. Cipő! Vedd fel a cipőt. Hol a gyorsan a cipő? Vedd fel a gumicsizmádat. Az gyorsan Ez, megy. itt a gumicsizma, gyorsan bújja bele. Másik, gyorsan, de izgi. Bálint a Hol a kosarad? Hol a kosarad? Tessék itt a kosarad. Úristen! De gyere, keressük meg. Nézz én arra. Nézd már ott mögötted, mi van ott. Ott a kerítésen mi van. Mi van a kerítésen? Oda, jó, ott mi van? Én mit látnék itt valamiért? Nézd, itt van valami. Meg ott is. Bábi, nézd, Én is találhatok tojást? nézd. Úristen, nézd. Nézd, itt mi van a lábamnál. Mi? Gyere én, mintha... Nézd, ott van valami még ott a bokornál, ott lent. És csak Ez Mikulás? Gyere, nézzük már meg ott hátul. Nézd már meg ott hátul. Ne te Nusi, hanem a Bálint nézze már meg ott hátul. Hogy tudod? Ekkora csokot. Ekkora nyuszi tojás, hogy csinálja ezt egy profi gyerekek? Tehát a gyerek úgy vettek ki, hogy rögtön így. Az a papír. Vélám profi vagy. Ezt a nyuszi rögtön így gondolt egyébként. Azt mondja, csapra is lehet verni. Nézd csak, ott van valami, ami ott csillogott lent. Vagy ott lent, látod? Ott a bokor. Bálint. Ittam egy kávét. A kávémat még nem ittam meg, amikor telefonáltam. Abban nincsen benne? Mivel? Hát itt nincsen. Jó, akkor menjünk tovább, mert körbenézek megint. Na keressünk még. Hát, ha még máshova is tojt a nyuszi. Gyere! Ezek hasmenése volt ennek nagyobb urak. Ilyen gyorsan elment a nyuszi. Hát én nem tudom. Én csak azt hallottam, hogy itt valaki csöngetett. Gyere még. Húha. Húha. Mit csillog? Nézd csak oda az Hol rohadt ablakba! életbe? Mi? Oda az ablakba! Ablak. Nézd ide. Ablak! Mi? Mi? Ide is hozott. Nézd meg, nézd csak be az asztal alá! Ne, amit Az csillagot látok. asztalon! Ott is egy! Gyere, menjünk tovább a kertbe! Gyere, gyorsan! Gyere gyorsan, mi van itt? Mennyi minden lesz itt! Nézd, mi van abba? De nem te mutassad, az úgy nem ér. Hát jó, hát majd segítek neki. Hoppá! Itt tojás is találtam. azt a mindenit. Kettőt is hozott. Mi van? Meg még egy ugyanolyan. Hoppá, bum, bele úgy! Nézd, mi van még ott? Valami, szerintem arra még nézzék Csillog. körbe. Valami. Gyere, menjünk arra tovább. Gyere, menjünk körbe, hát ha látunk még. Itt van. Úristen! Úristen! Hallod, te nagyon jó gyerek lehetsél. Hoppá, megint látok valahol. Alaposan nézzék körbe. Minden egyes szögletét. De ne csak kívül, hanem a másik oldalát is. Ja, már megint látok valamit. Én is. Meg itt is van. Ott volt. Ó, azt a Várjál, mindenit, nézzél de... még erre körbe szerintem. Ahogy jó viszont el. Mennyit hozott ez? Na várjál, menjünk. Menjünk. Egy apró kis tojás. Piciket is hozott. Én valahol látok itt valami csillogót. Tök mindegy, merre megy mindenhol.
nem unatkozik. Gyere, hogy jövök kosárra, jó? Nem bírod fogni már. Gyere ide, rak bele. Hallod, gyerek, te nagyon jó lehettél. Én nem tudom, mi lehet az. Mi lehet itt a fatövébe? A fatövébe. Hú, a minden itt mennyi Ennek minden. tényleg egy komoly hasmenése van. Ennek végül Nem bírtam. emésztési problémái Igen, voltak komoly ennek a nyúlnak. emésztési problémákat hívtak. Gyere, keressük még, gyere. Gyönyörű ez. Hoppá, megint látok valamit. Én is. Mi az? Nem tudom, valami csillag. De izgi, gyere, nézzük tovább. Új, mi csillag? Nézd, megint. Mi van itt a fűben? Megvan? Nézd, menjünk tovább ezen az úton szerintem. Nem tudom. Belőled egy nyomózó lesz a gyerek. Tanárség. Majd én utána ugrok. A Nosi utána ugrik. Azt a mindenit! Bálint, lejtettél valamit. Kihagytál egy csomó dolgot. Ezt Nézd csak ide. Gyere ide. Gyere. Átlépted az előbb. Nézd csak ide a apa lábához. Mi van itt? hol? Nem tudom, ott a lábam. Ott a lábadnál. De gyere, menjünk tovább. Hol? Csuklóból. Úristen, de izgé. Mi új? Szerintem menjünk fel arra a teraszra, és ott nézzük körbe szerintem az üvegszer. Hoppá! Meg menjünk oda a garázshoz szerintem. Miket tudod még ott műszi? Mi van még? Csak ennyi. Igen, csak azt kibontva azt. Gyere. Harsúlya azért. Júj! Gyere csak, Bálint! Figyuszkáljál már! Nézd meg a lábad előtt. Na ezt mutasd meg anyudnak, mennyi mindent találtál. Úgy mindent megtalált. Várjál, még szerintem keressél egy picit. Jó, tiéd. Jól nézzél szép mindenütt! Ki tiéd? Nézd csak oda, ott mi van? Ott az asztalon? Állj! Az biztos az? Igen. Ez zsír. Tényleg? Hát honnan? Mutasd már meg Feri papának, mennyi mindent találtál. Mit találsz? Mutasd meg, mennyi mindent Volt más is találtál. ezen kívül? Mutasd meg mindenkinek, mennyi Ezen mindent. kívül volt más is. Mutatom, és ezt a nagyot, ez egy nagy nyúlszi volt? Hát úgy is szerintem még egy kis lopera. Nehéz szülés volt. Labda volt, bocsánat. Azt a labdát is a nyúlszi... Na most a Bálint elmondja mindenkinek a locsoló verset. Ági. Húsvét másodnapján régi szokás szerint fogadják szívesen az öntöző legényt. Én a legénységhez igen kicsi vagyok, de öntöző legénynek mégiscsak felcsapok. Minden esztendőben ilyenkor itt vagyok, de locsolásért piros tojást kapok.
Nagyon szép volt. Ossza meg, uram, ezt a mondatot. Na gyere Bálint. Tessék megosztani. Keres! De gyere,